Bali, az Istenek szigete, a lehetőségek földje. Egy 60 perces utazás a befektetés és a paradicsom világában. Csukd be egy pillanatra a szemed, és képzeld el, hogy trópusi madarak hívogatására ébredsz, ahogy pálmalevelek között szállnak. A levegő meleg, frangipáni virágok és tömjén füst illatát hozza egy közeli templomból. Ez Bali, és ez lehet a te reggeled. Üdvözöllek utazásunkon a világ egyik legelbűvölőbb szigetén. Ma este nem csak Bali szépségét fogjuk felfedezni, hanem azt a gyakorlati álmot is, hogy ez a paradicsom a tiéd lehessen. Akár életmódváltást keresel, akár passzív jövedelem állandó áramát, vagy mindkettőt, Bali olyan utat kínál, amit kevés hely tud a földön. Tehát telepedj le kényelmesen, engedd, hogy a nap stressze elszálljon, és csatlakozz hozzám, ahogy felfedezzük, miért találták meg menedéküket ezen az indonéz ékszerdobozban befektetők ezrei. Az ébredő sziget. Valami történik Balin. Valami, ami évekkel ezelőtt csendesen kezdődött, és egy olyan mozgalommá nőtte ki magát, ami átformálja a sziget tájképét és gazdagságát. Képzeld ezt! Egy fiatal grafikus Berlinből egy tengerparti kávézóban ül Bangkokban, laptopja nyitva, egy New York-i ügyfélnek dolgozik. Mellette egy ausztrál jógaoktató átnézi a programját friss kókuszrizs ortolgatása közben. A szomszéd asztalnál egy kanadai pár az új villa kiadási vállalkozásukról beszélget, miközben nézik, ahogy a naplemente borostyán sárga és rózsaszín árnyalatokra festi az eget. Ez az új Bali nem csak nyaralási célpont, hanem egy élő, lélegző közösség álmodozókból és cselekvőkből, digitális nomádok, hosszú távú utazók, vállalkozók és befektetők felfedezték, amit a helyiek mindig is tudtak. Van itt valami varázslatos, és ami még fontosabb, van itt lehetőség. Beszéljünk őszintén arról, mi vonzza a befektetőket ezekre a partokra. Míg más piacok évi 3-4, talán 5% hozamot kínálnak, Bali valami egészen mást mutat. A befektetés megtérülése Balin évente 10 és 15% között mozog. Egyes ingatlanok, különösen a megfelelő helyszíneken, megfelelő menedzsmenttel 12 és 25% közötti hozamot értek el. Képzeld el, hogy 125 000 eurót fektetsz be, nagyjából 50 millió forintot. Sok európai városban ez talán egy kis lakást biztosítana szerény bérleti hozammal. Balin ugyanez a befektetés vásárolhat egy villát, medencével, kerttel és elég hellyel több vendég fogadására is. Az éves bevételed ebből az ingatlanból elérheti a 15-30 000 eurót évről évre. De a számok önmagukban nem mondanak el mindent. Az igazi kérdés miért? Mi teszi Balit ennyire különlegessé? 3 erő találkozott, hogy létrehozza, amit nevezhetünk a Bali pillanatnak. Először is ott a turizmus. Még mielőtt, hogy a közelmúlt globális változásai fölgyorsították volna a távmunkát, Bali évente több millió turistát fogadott. De ezek nem voltak hétköznapi turisták, akik heti csomagokkal rohannak. Sokan hónapokra jöttek, néhányan soha nem mentek el.
Másodszor a digitális forradalom egy egész generációt felszabadított az irodai asztalok mellől. Amikor a bevételed optikai kábelen keresztül érkezik, a helyszíned választásá válik, nem szükségletté. És ha választhatsz, hát bizony sokan a paradicsomot választják. Harmadszor, és talán ami a legfontosabb, Bali megtartotta a lelkét. A fejlődés és a turizmus ellenére a sziget mélyen spirituális, mélységesen gyönyörű és őszintén vendégszerető maradt. A balinész emberek végzik napi áldozataikat, gondozzák templomaikat és ünneplik szertartásaikat, ahogy őseik tették évszázadokkal ezelőtt. Ez a hitelesség, ez az élő kultúra, és ez tartja az embereket ott, a látogatókból pedig befektetőket csinál. A lehetőségek földrajza, vagyis a paradicsom térképe. Balinak nem minden része egyforma, ahhoz, hogy megértsd, hogy hova fektess be, nagyon fontos, hogy tegyünk egy lassú utazást a sziget befektetési tájain. Canggu vagy Canggu, ahol a szörf találkozik a szilíciumvölgyel. Csukd be a szemed és képzeld el ezt. Fekete homokos strandok nyúlnak a távolba, rizsteraszok smaragdzölden izzanak, villafejlesztések határolják, ahol az Infinity medencék visszatükrözik a trópusi eget. Ez Canggu. Egykor egy csendes falu, amit főleg szörfösök ismertek, Canggu átalakult Bali digitális nomád kultúrájának epicentrumává. Kávézók kiváló wifi-vel sorakoznak az utcákon. Coworking terek zümmögnek vállalkozóktól minden kontinensről. És ami a mi céljaink szempontjából a legfontosabb, kielégíthetetlen kereslet van a szállások iránt. Egy kétszobás villa itt körülbelül 100 000 euró áron 12-18 000 eurót generálhat évente olyan platformokon keresztül, mint az Airbnb. A kihasználtság gyakran meghaladja a 70%-ot, még a hagyományos, alacsony szezonban is. De Canggu többet kínál a számoknál, éles stílust kínál. A befektetők, akik itt vásárolnak, gyakran azon veszik észre magukat, hogy több időt töltenek az ingatlanjaikban, mint eredetileg tervezték. Reggeli szörfszekciók, délutáni munkaórák, esti összejövetelek egy nemzetközi közönséggel. Függőséget okoz. A másik hely Seminyak, ahol az elegancia meg van alapozva. Egy rövid autóút délre elvezet minket Seminyakba, Bali legkialakultabb előkelő területére. Itt a hangulat átvált a szörf hétköznapiból a kifonomult trópusiba. Seminyak más utazókhoz szól. Magasabb költségvetések, rövidebb tartózkodások, luxus elvárások. A villabérletek itt prémium árat érnek el, néha elérve az 500 000 eurót éjszakánként a csúcsszezonban. A befektetési küszöb magasabb. Egy minőségi ingatlan Seminyakban 150-200 000 eurót igényelhet, de a hozamok megfelelnek a befektetésnek. Évi 10-15%-os hozamok a standard, azzal az előnnyel, hogy a terület folyamatos érése tovább növeli a tőkeértéket. Seminyak befektetőit gyakran a stabilitás vonzza. Ez nem egy feltörekvő piac bizonytalan jövővel. Seminyak megalapozott, bizonyított és folyamatosan nyereséges. Uluwatu, a déli nyugalom. Utaz
utazzunk tovább délre, és a sziget más arcát mutatja. Uluwatu drámai mészkősziklák tetején ül, ahol templomok magasodnak a mennydörgő Indiai óceán fölött. Ez Bali a legdrámaibb formájában, a legspirituálisabb, a legelképesztőbb. Uluwatu olyan utazókat vonz, akik többet keresnek a parti életnél. Jóga visszavonulások, szörftáborok, medhit esküvői helyszínek. A bérleti piac itt élményeket szolgál, nem csak szállást. Az óceánra néző villa itt, egy ilyen villa rendkívüli felárakat érhet el. A befektetők hasonló kihasználtsági arányokról számolnak be, mint Cangguban, de magasabb éjszakai árakkal. A befektetés megtérülése elérheti, vagy meghaladhatja a sziget átlagát, miközben valami megfoghatatlant kínál, azt a kiváltságot, hogy a föld egyik legkülönlegesebb partvidékének egy darabját birtokold. A feltörekvő kelet a holnap lehetősége, de talán a legérdekesebb történet még mindig Kelet-Balin íródik. Még a dél fejlődött és kiérett, a keleti régiók viszonylag érintetlenek maradtak. A Med, Kandidassa, az Agung hegy lábainál. Ezek a területek kezdenek figyelmet vonzani azoktól a befektetőktől, akik emlékeznek, amikor Canggu még csak egy falu volt. Az ingatlanok itt jelentősen kevesebbért szerezhetők be, 60-80 ezer euró biztosíthat egy jelentős birtokot. Az infrastruktúra fejlődik. A turisták kezdik felfedezni, amit a helyiek mindig is tudtak, hogy Kelet-Bali csendesebb, hitelesebb élmény kínál. A hozamok? Nehezebb előre jelezni, mert a piac kevésbé érett. A boldogság üzlete, vagyis a leasehold megértése, a kulcsod a királysághoz. Most foglalkoznunk kell a gyakorlati valósággal, azzal a jogi kerettel, ami mindezt lehetővé teszi. Indonéziának vannak szabályai a külföldi földtulajdonról. Nem vásárolhatsz egyszerűen földet teljes tulajdonjoggal, mint a hazádban tennéd. De ne aggódj emiatt, van egy jól működő rendszer, ami biztonságot és lehetőséget nyújt. Leaseholdnak hívják, és ezt megérteni kulcsfontosságú. A leasehold szerkezet. Képzeld el, hogy felajánlják neked a jogot, hogy egy ingatlant használj és profitot termelj belőle 25-30 évig. Ez a jog gyakran meghosszabbítható, néha összesen akár 80 évre is. Ez idő alatt az ingatlan minden gyakorlati értelemben a tiéd. Felújíthatod, bérbeadhatod, élvezheted és teljesen profitálhatsz belőle. Ez a leasehold. Nem magát a földet vásárolod meg, hanem egy hosszú távú bérletet, ami nagyon hasonlóan működik, mint a tulajdonjog. A tulajdoni lap a nevedre van bejegyezve, jogi védelmed van, és ami a legfontosabb, van egy jövedelem termelő eszközöd. A mi befektetési forgatókönyvünkhöz 125 000 euróval, ami körülbelül 50 millió forint, ez valóban ideális. Nem fizetsz állandó földtulajdonért, amire esetleg nem lesz szükséged 70 vagy 80 évig. Ehelyett megszerzed a jogot, hogy most termelj jövedelmet azokban az években, amik a leginkább számítanak a pénzügyi tervezésedhez. A vállalati út PTPMA. Van egy másik lehetőség is, különösen azok számára, akik nagyobb befektetéseket vagy több ingatlan terveznek. Alapíthatsz egy indonéz céget, amit PTPMA-nak hívnak. Ez egy külföldi tulajdonú cég, ami bizonyos feltételek mellett
közvetlenebbül birtokolhat földet. A létrehozás bonyolultabb, jogi költségekkel jár, talán 6-10 ezer euróval és folyamatos vállalati kötelezettségekkel. De a mi céljainkra ma este az egyszeri ingatlan befektetőnek, akik passzív jövedelmet keres, a leasehold általában az egyszerűbb, egyenesebb út. Ezt használja a sikeres külföldi befektetők nagy többsége Balin. A bérleti jövedelem gyönyörű matematikája. Fessünk egy képet számokkal, valós számokkal, tényleges piaci adatok alapján. Vásárolhatsz egy 2 szobás villát Csanguban, leaseholddal. Vételár 125 ezer euró. Szépen átgondoltan berendezett, kényelmes ágyakkal, jól felszerelt konyhával, gyors internettel és azzal a lényeges bali érintéssel egy saját medence, ami trópusi növények vesznek körül. Az éjszakai árad 150 euró. Nem a legmagasabb a szigeten, de versenyképes a területen. 70%-os kihasználtsággal az év során körülbelül 255 éjszakára fogadsz vendégeket. Ez 38 ezer euró bruttó bevétel évente. Most a valóság megköveteli, hogy vonjuk le a költségeket. Az ingatlan kezelő cégek általában a bevétel 20-25%-át számítják fel. Ők mindent kezelnek. Vendégkommunikáció, takarítás, karbantartás, sürgősségi javítások. Így éred el az igazi passzív jövedelmet. Mondjuk 25% menedzsmentdíj. Ez 9500 euró. Vonj le még 3-4 ezer eurót közművekre, biztosításra, időszakos karbantartásra és a villakomplexumokban gyakori társasházi díjakra. A nettó éves bevételed körülbelül 25 ezer euró. Egy 125 ezer eurós befektetésen ez 20%-os nettó hozam évente, minden egyes évben. Az adóvalósága egyszerűbb, mint gondolnád. És nézzük meg ezt. A jó hír, Indonézia megközelítése meglepően egyszerű. A bérleti jövedelem Indonéziában általában 10%-kal van megadóztatva. Ez lényegesen alacsonyabb, mint a legtöbb európai országban. A példavillánkban, ami 25 ezer euró nettó bevételt termel, körülbelül 2500 euró indonéz adót fizetnél. Amikor végül eladod az ingatlan, a tőkenyereség adója 5% a profit után. Azonban, és ez kulcsfontosságú, Magyarország adóügyi rezidense maradsz. Be kell vallnod ezt a jövedelmet a magyar adóhatóságnak. Magyarország és Indonézia között létezik kettős adóztatási egyezmény, hogy elkerült a teljes adó kétszeri fizetését, de ennek navigálása konzultációt igényel egy nemzetközi adótanácsadóval. Ez nem opcionális, ez nem kreatív könyvelés, ez egyszerűen felelős befektetés. Tervezz be 2-3 ezer eurót megfelelő adó és jogi tanácsadásra az első évben. Nem izgalmas, de elengedhetetlen. De mi marad a táblázatokon túl? Beszéltünk százalékokról és hozamokról, leaseholdról és ingatlankezelésről, de most beszéljünk valamiről, ami nem jelenik meg semmilyen mérlegben. Az életmód osztalékáról. A második otthonod a paradicsomban.
Sok befektető felfedez valami váratlan dolgot az első év tulajdonlása után. Azon veszik észre magukat, hogy heteket blokkolnak ingatlan ellenőrzésre, ami valahogy magában foglal reggeli jógát, délutáni szörpszekciókat és naplementés vacsorákat friss teraszok fölött. Ez természetesen teljesen jogos. Személyesen kell ellenőrizni, hogy az ingatlant megfelelő szinten tartják-e karban, hogy a medencét rendesen tisztítják-e, hogy a reggeli élmény megfelel-e az elvárásoknak, tisztítják-e, hogy a reggeli élmény megfelel-e az elvárásoknak. Az igazság az, hogy egy befektetési ingatlan birtoklása Balin többet ad neked, mint jövedelmet. Valahova tartozást ad, egy bázist a paradicsomban, ami igazán a tied. Képzeld el a jellemző látogatásod. Késő este érkezel fáradtan az utazástól, de másnap reggel a saját ágyadban ébredsz a saját villádban. Mezíd láb lépsz végig hűvös csempéken, hogy kitárd az ajtókat a saját medencédhez. A levegő már meleg, de még nem forró. Frangipáni virágok hullottak le éjszaka, lebegnek a medence felszínén, mint apró fehér csillagok. Hallod a szomszéd kakasát, távoli motorkerékpár motorokat, trópusi madarak hívását, akiket még mindig nem tanultál meg azonosítani. Kávét főzöl a konyhádban. Igazi kávét, pontosan úgy elkészítve, ahogy szereted, a francia présben, amit otthonról hoztál. És a medencéd mellett ülsz, nézed, ahogy szitakötők siklatják a víz felszínét, semmi sürgőset nem kell tervezned, nem kell csinálnod, mint azt, hogy lemenj a strandra később. Ez a pillanat, ez az a vagyon, amit semmilyen táblázat nem tud számszerűsíteni. De talán a legértékesebb aspektusa Bali befektetésnek az a közösség, amit örökölsz. Bali egy figyelemre méltó nemzetközi közösséget fejlesztett ki, minden hét hozza a lehetőséget, hogy kapcsolatba lép társbefektetőkkel, vállalkozókkal, művészekkel és álmodozókkal a világ minden tájáról, vacsorák a csillagok alatt, strandtisztítások helyiekkel és külföldiekkel együtt dolgozva, jógaórák, ahol lehet, hogy egy észt tech startup alapító vagy egy argentin fotográfus mellett találod magad. Ez az életmód osztalék, amit senki nem említ a befektetési tájékoztatókban. A kialakult barátságot, a létrejött üzleti kapcsolatok, az a fokozatos felismerés, hogy két helyen építettél életet, nem csak egy eszköz szerzel. És akkor van valami, amit nehezebb megmagyarázni, valami, amit a hosszú távú lakosok megértenek, de küzdenek megfogalmazni. Balit nem véletlenül hívják az Istenek szigetének. A balinész emberek fenntartanak egy spirituális gyakorlatot, ami áthatja a mindennapi életet. Minden reggel áldozatok jelennek meg otthonok, boltok és motorkerékpárok előtt is. Canang Sari, kis pálmalevél kosarak, tele virágokkal, rizssel és tömjénnel. Rendszeresen zajlanak templomi ceremóniák, nők menetelnek ceremóniális öltözékben, tornyokat cipelve a fejükön, gamelan zenekarok játszanak, az egész sziget mintha megállna és együtt lélegezne. Nem vagy balinéz, nem vagy hindu, mégis itt élve azon veszed észre magad, hogy ennek a ritmusnak a hatása alatt állsz. Ennek az állandó emlékeztetésnek, hogy többről van szó az életben, mint produktivitásról és profitról.
hogy a szépség számít, hogy a ceremónia számít, hogy megállni és áldozatot hozni az univerzumnak, az nem az elpazarolt idő. Ez a spirituális dimenzió nem jelenik meg semmilyen befektetési elemzésben, de kérdezd meg bárkit, aki jelentős időt töltött Balin, és elmondják, megváltoztat téged. Csendesen, de véglegesen. Talán meggyőztelek, és talán a bali álom gyökeret vert képzeletedben, de hogyan kezdj hozzá valójában? Járjuk végig a folyamatot lépésről lépésre. Mielőtt egyetlen eurót is elköltenél befektetésre, tölts el egy kis időt Balin. De ne turistaként rohanj a látványosságok között végig. Tölts el legalább 2 hetet, bérelj villákat különböző területeken, ébredj Cangóban egy héten, és Uluwatuban a másikon. Ez idő alatt építs kapcsolatokat, menj el befektetői találkozókra. Van több csoport, akik rendszeresen összejönnek. Beszélgess olyan emberekkel, akik már megtették, amit te fontolgatsz. Azt fogod látni, hogy a bali befektetői közösség figyelemre méltóan nyitott és segítőkész. Ezzel egyidejűleg kezdj online kutatásban. Nem kell messzire menned, összeállítottam egy PDF-et, ahol is a számok beszélnek, valamint vannak benne elérhetőségek, bevizsgált, működő cégekről, akik felépítenek villákat, vagy menedzselik őket. De csatlakozhatsz Facebook csoportokhoz is. Olvasd el a hosszú távú befektetők blogjait, tanulmányozd a jelenlegi listákat, hogy megértsd az árakat a különböző területeken. Most jön az ingatlanod megtalálása. Amikor készen állsz arra, hogy komolyan megnézz egy ingatlant, dolgozz megbízható ügynökökkel. Több ügynökség specializálódott nemzetközi befektetők kiszolgálására, és vannak olyanok, akik magyarul is beszélnek. Ha nem, akkor tolmácsra lesz szükséged, tolmácsot is találsz a listán. Keres olyan ügynököket, akik legalább 5 éve működnek, akik referenciákat tudnak adni más külföldi vevőktől, akik folyékonyan beszélik a nyelvedet, vagy minimum kiválóan beszélnek angolul. Nézd meg több ingatlant. Ne esd szerelembe az első villával, amit látsz, bármennyire is tökéletesnek tűnik. Értsd meg a piacot. Értsd meg, hogy a költségvetésed mit vásárol különböző területeken. Átvilágítás. Találtál egy ingatlant, amit szeretsz? Most kezdődik a döntő szakasz, az ellenőrzés. Bérelj egy független ügyvédet. Ne a fejlesztő ügyvédjét, ne az ügynök által ajánlott ügyvédet, a saját ügyvéded, aki csak a te érdekeidet képviseli. Ez pénzbe kerül. Számíts 1500-tól 3000 euróra megfelelő jogi átvilágításért. De ez a kiadás elengedhetetlen. Az ügyvéded ellenőrzi, hogy a leasehold tulajdoni jog hiteles-e, hogy nincsenek rejtett adósságok vagy viták, hogy minden engedély és permit rendben van. Átnézik a vételi megállapodást is, mielőtt bármit aláírnál. Biztosítják, hogy a jogaid védettek, hogy a fizetési ütemezés észszerű, és hogy minden záradékot megértesz. Soha, de soha ne hagyd ki ezt a lépést. A jogi költségeken megspórolt pénz jelentéktelen a problémás vásárlás kockázatához képest. Most jön a finanszírozás és vásárlás. A legtöbb külföldi vevő Balin ingatlant készpénzzel vagy a hazájukból származó finanszírozással vásárol. Az indonéz bankok
Ritkán nyújtanak jelzálogkölcsönt külföldieknek ingatlan vásárlásra. Ez azt jelenti, hogy a pénzed kész és elérhető kell, hogy legyen. A fizetési folyamat általában több részletből áll, egy kezdeti betét, olyan 10-20%, további kifizetések meghatározott befejezési mérföldköveknél, ha új fejlesztésről van szó, és egy végső kifizetés az átadáskor. Az ügyvéded biztosítja, hogy a pénzek a megfelelő számlára kerülnek, fejlesztéseknél legyen escrow megállapodás, ami védi a pénzedet, ha a fejlesztő problémákba ütközik. Az escrow-t nem nehéz megérteni, az azt jelenti, hogy nem a fejlesztőnél van a pénz, hanem egy külön bankszámlán van elkülönítve. És most jön az ingatlan kezelés beállítása, mert mielőtt az első vendéged megérkezne, szükséged van ingatlan kezelésre is. Interjúztass legalább 3 ingatlan kezelő céget. Értsd meg a díjstruktúrájukat. 20-25% a standard, de pontosan értsd meg, mit tartalmaz ez. Vendégkommunikáció, takarítás, karbantartás, medencekarbantartás, kertkarbantartás. Írd össze a kérdéseidet, mielőtt odamész hozzájuk, és kérj referenciákat. Beszélj más ingatlan tulajdonosokkal, akiket kezelnek. Látogass meg portfóliójukban lévő ingatlanokat, ha lehetséges. A menedzsment minősége fogja eldönteni a befektetési hozamot sorsát. A jó ingatlankezelők azonnal reagálnak a vendégek problémáira. Úgy tartják karban az ingatlanodat, mintha a sajátjuk lenne. Maximalizálják a kihasználtságot professzionális fotózással, ároptimalizálással és kiváló vendégértékelésekkel. Megérik minden százalékpontot, amit felszámítanak. Az első komoly érdeklődéstől az első becsekkoló vendégig számíts 6-12 hónapra. Ez nem gyors folyamat. Az ingatlankeresés időt vesz igénybe. A jogi átvilágítás is időt vesz igénybe. Arról nem is beszélve, ha esetleg egy olyan ingatlant veszel, ami még off-plan, tehát még nincsen megépítve, mert itt bizony 2 évről is lehet szó. A professzionális fotózás és listaoptimalizálás beállítása is időt vesz igénybe. De ez jó. A befektetési döntéseket nem szabad elsietni. Ez az idővonal lehetővé teszi, hogy alapos, óvatos és magabiztos légy a döntéseidben. A befektetési lehetőségek bizonyos időablakokon belül léteznek. 10 évvel ezelőtt a csangó ingatlanok fele annyiba kerültek, mint most. 10 év múlva, hát lehetetlen pontosan megjósolni, de a pálya jelentősen magasabb értékeléseket sugall. Bali még viszonylag felfedezetlen a befektetési világban, ismert természetesen, de még nem érte el azt a telítettséget, mint például Dél-Spanyolország vagy a francia Riviera. Még van idő belépni olyan árakon, amik visszatekintve figyelemre méltóan elérhetőnek fognak tűnni. Az élet, amibe valójában befektetsz. De a pénzügyi számításokon túl, a százalékos hozamokon túl emlékezz, mibe is fektetsz valójában be. Befektetsz a lehetőségbe, hogy trópusi reggelekre ébred, hogy kontinenseken átívelő barátságokat építs, hogy egy darab paradicsomot birtokolj, ami jövedelmet termel, amikor nem használod. Befektetsz a szabadságba. A szabadságba, hogy akár egy hónapot is eltöltsd a villákból dolgozva, úszva a medencédben, templomokat felfedezve. A szabadságba, hogy barátokat és családot hívj,
hogy megtapasztalják Balit a te vendégszereteted által. És befektetsz az átalakulásba, mert mindenki, aki jelentős időt tölt Balin, kissé megváltozva tér haza. Lazább lesz, de jelen van. Tudatosabb abban, hogy mi számít valójában az életben. Mi a következő lépésed? Ahogy együtt véget ért az utazásunk, mi az, amit te most tehetsz? Talán már is repülőjegyet veszel Balira, vagy csatlakozol egy online befektetői csoporthoz, hogy többet tanulj, vagy letöltöd a PDF-emet, vagy beszélsz egy nemzetközi adótanácsadóval, vagy újra meghallgatod ezt a hanganyagot, és esetleg másoknak is megosztod. Te az is lehetsz, hogy csak ülsz csendben, és elképzeled, hogy milyen érzés lehet otthon lenni a paradicsomban. Havi bérleti jövedelmet kapni egy trópusi villából. Ezek olyan dolgok, amik biztos, hogy mosolyra késztetnek. Bármi is legyen a következő lépésed, azt tedd tudatosan. A paradicsomba való befektetés ne legyen stresszes, legyen izgalmas, óvatos és végső soron örömteli. A nap most lenyugszik a mi képzeletbeli Balinkon, az ég aranyszínűvé, majd rózsaszínűvé, majd mélylilává válik. Az esti áldozatok kikerülnek a templomokban, a sziget minden részén, a gamelan zene sodródik a meleg szellő szárnyain. Valahol ezen a szigeten, egy villában, nagyon hasonlóan ahhoz, amiről beszéltünk, egy vendég épp beköltözik, és első éjszakáját tölti, nem tudva, hogy a bérleti díj, amit fizet, passzív jövedelmet nyújt egy befektetőnek, aki merészelt a paradicsomról álmodni. És ez a befektető te is lehetsz. Szép álmokat kívánok, és ne felejtsd, a legjobb befektetés az, amitől éjjel nyugodtan tudsz aludni. Szia!